Deák Dániel kollégámat kitiltották az ATV műsorából, kíváncsi voltam, hogy mi lehetett az oka, mutatom. Például a Gábor is mondott azt, hogy ez rengeteg fejlesztéssel jár, beruházással jár, romos épületeket hoztak helyre, amikkel senki nem foglalkozott, senki nem tudott. Figyelj csak! Ennek végén milyen pozitív gazdasági vonatkozásai picit a propagandát. Ezzel senki nem foglalkozik. Csak egy kicsit légy. De Viktornak egy a műsor második felében beszél. A műsor. Az, hogy itt elkezdett propagandázni, akkor szerintem kicsit, hogyha személyeskedsz, akkor visszatámadok. Tehát azért hogy ilyen nagy arcod legyen azután, hogy a 2024-es év legnagyobb álhírbotrányát a te újságod robbantotta ki, szerintem kicsit szerényebbnek kell lenni ezután, jó? Dani szembesítette Magyar Péter újságíróját, aki a Magyar Hangnak dolgozik, az általuk terjesztett álhírrel. Jó, hát ezzel valóban nehéz vitatkozni. Érveik nem voltak, elhasaltak a vitában. Ezért egyszerűbb volt inkább kitiltani. Ígéretet teszek, miután szétverted az egész műsort, hogy ide nem jössz többet. A baloldalon, ha vitáról van szó, egy dolog biztos csak, hogy a jobboldal nem nyerhet. Ti hogy látjátok?